a jossz, a dicsérete. Szép a halál, ha a hős a hazáért indul a harcba, s mindig az első közt küzdve dicsőn esik el. Jaj, de szülőhelyet és viruló legelőt odahagyni, koldosul állni odéb sírva bolyongani kint, drága anyáddal, apáddal, zsenge gyermekeiddel, s ifjú nőddel. E sors bezzeg a legkeserűbb. Bárhova fordul, a nép csak gyűlölködve fogadja azt, kit a nélkülözés és a sötét nyomor űz. Szörnyű gyalázatot is hoz a törzse nevére a koldós. Szégyen a része, marógúny, meg ezernyi csapás. Nos, ha olyat, ki hazátlanul ődünk, senki se sajnál, senki se tisztel már, senki rajongva nem állt, hadd küzdjünk a hazánkért, nőnkért, gyermekeinkért, s halljunk meg legelől, egy se kímélje magát. Rajta fiúk, föl a harcra, csak együtt, zárt csatasorban. Meg ne riadjatok, és el ne szaladjatok ám! Férfias elszántság tüze égjen a lelketekben, itt a csatán ne legyen kedves az életetek! Vénebb társatokat ti, ne hagyjátok soha cserben! Fürge futók, ha talán gyönge a tért inamár, szégyent hoz fejetekre, ha kézitusában az élen, messze az ifjök előtt hull el a bátor öreg bajtárs hószínű hajjal, ezüstös szürke szakállal, rogy le, s amíg ki lehet lelke a porba vegyül, szinte szemérmesen elfedi pőresebét a kezével. Csúf látvány, iszonyú kép az, ahogy csupaszon fekszik a véntest. Ám de dicsőséget hoz azoknak, kikben az ifjú erő még üdítőn kivirul, mert amíg él, bálványa a férfinak, álma a nőnek, Hogyha dicsőn esik el. Szép a halálban is ő. Nos, hát, törjön elő, mind-mind, gyökerezze a föld belábait, és dazosan marjon az ajkaiba.